menjek, bácsi. Hogyha egyszer, jó. Ha nem lépsz velem egyszerre, megmondolok az apámnak és megbüntet. Nagyon jól tudod, az én papám rendőr. Nekem meg új apukám van. Hogy? Anyukám kinőtte a régi. Nekem meg nincs is apukám. Úgy is nézel ki. Neked bérelt lábad van? Ha miért lenne nekem bérelt lábam? Olyan XX-es. Mondd, lesz ma hegedű óra? Mi, hoztál hegedűt? Igen, Katától kaptam karácsonyra szép új hegedűt. Atya úristen, fater meg ott áll díszőségben a hegedűvel. Nem ismerem ki magam. Ja, azt hiszem ez a lába. Jó, mi? Nagyon. Tanár úrnak jelentem, a gajdos kvikket olvasott. Visszereg egy spicli, vagy tanár úr, adja vissza a mesztelen újságomat. Adja! Tényleg, én se ismerem ki magam. Tanár úr, kvikket olvas? Igen, azt. Hogy beszélsz te a tanároddal? Tiszteletlen vagy? Ülök. Régen találkoztunk. Hál' Istennek. Mit mondasz, édes? Ja, mondom, hogy hál' Istennek, hogy itt a tanár úr, nem hiányzom. Hetes. Jelentést kérek. Most ki vagyok borulva, most. Tanár úrnak jelentem, osztálylétszám 4, jelen van 3. Nekem nem hiányzik senki. Hol van Pempő? Pempő nyugatra távozott, a szabadságot választotta. A szabadságot? Miért? Azért hol van szabadság? Hol? Hát természetesen itt. Na hát azért jön haza. Ülj le! A gyermekeim, az idén nehéz évetek lesz, ugyanis az idei tanterv nagyon nagy súlyt helyez a matematikára. Tanár úr, kérem, hogy van az, hogy egy harmadikos diák csak úgy fújja a másodfokú egyenleteket, a végén mégis meghúzzák matekból? Tanár úr, kérem, mert a matekkönyvben szöveges példák is vannak, számolni már tud, olvasni még nem. Mille? Kelemen. Na, édesfiam, mondjál nekem 5 európai folyót, tessék. De könnyű. Igen. Na. Ódera, Rajna, Szajna, Loár. Na. Ódera, Rajna, Szajna, Loár. Többet nem mondhatok. Mondjuk a Duna. Azt nem mondhatom. Miért? Mert apukám azt mondta, hogy arról, ami nálunk folyik, jobb nem beszél. Ülj le, ne integes! Tanár úr, jön a Pempő. Salom. Mit mondtál? Salom. Hát nem ez az új köszönés? Köszön. Tanár úr, kérem, én tegnap este jöttem haza Ausztriából, és a határállomáson láttam nagy neonbetűkkel kiírva, hogy Salom. Hát nem mondom, először én is meglepődtem, hogy mik történnek itt 30 nap alatt. Tanár úr, kérem, talán hegyes alma. Csak a hegyek kialudt. Ülj le! Ott a széket, te szerencsétlen! Aj, de remek, ezt kitaláltak, hogy átrakjátok a széket, és azt mondja, hogy ülj le! Ülj már le! Miért késtél, édesfiam, Pempő? Én Bécstől Pestig egy szempillantás alatt itt voltam, de a körúton órákig nem lehetett átkelni egy külföldi elküldöttség miatt. Igen, az ilyen vendégjárás néha valóban sok kényelmetlenséget okoz. Várni kell, elviszik az autókat, de a jelentősége mégis óriási. Ki tudná megmondani? Mire jók ezek a látogatások? Hogy a köztisztaságiak végre felmossák a várost. Hát itt az ellenőrző. Tessék, parancsol. 2 rossz pont. 2, 4, hadd hagyjon. Tudhatnád, hogy magasrangú vendégeinket mindig a szigorú protokoll alapján szoktuk fogadni. Ki tudná megmondani, hogyan fogadjuk őket?
Fejlődő baráti ország képviselőinek érkezésekor díszlövés 1 puszi. Nem baráti KGST ország képviselőinek érkezésekor díszlövés 2 puszi. Baráti ország képviselőinek érkezésekor 3 puszi. 1 középre. Na és a nyugati testvérpártok küldöttségeinek érkezésekor? Talán kérem, azok soha nem érkeznek, azok mindig csak elutaztak hazánkból. Miért? Miért? Nehogy véletlenül mikrofon végre kapja őket sugár. Csak egy ugrás a sugár! Ne ugrálj! Tudhatnád nagyon jó, hogy a nálunk járt közel-keleti vezetők látogatásai számunkra mindig hasznosak. Bizony, az Ali Jaber, Al-Ahmed Ali Jaber, Sej. A kuwaiti emír őméltósága megkapta a Magyar Népköztársaság gyémántokkal ékesített zászlórendjét. Hát, ez természetes. Ennek az olajban gazdag országnak a vezetőjétől mi nagyon sokat kaphatunk, például... Ja, például Losonci Pál cserébe megkapta a nagy Mubarak láncát. Talán azért ez nem igazság, hogy az emír úr őméltósága megkapta ezt a gyémánt micsodát, és Katafi ezredes, aki úgy szólván elvtársunk, még csak kiváló dolgozó sem lett. Tanár úr, ez azért van, nehogy örömébe velünk is egyesülni akarjunk. Nagyon kérlek, ezzel a témával ne viccelj! Itt írjam alá, vagy otthon. Abban a térségben állandó a feszültség. Sőt, vannak, akik háborúznak is egymással. Itt van például Irak és Irák konfliktusa. Talán tessék, hogy mi ebben az iraki... Mi ebben az irak-iráni konfliktusban? Melyik félnek drukkolunk? Köszönöm szépen. Ki tudna rá válaszolni? Én természetesen Iraknak. Úgy van. Na és miért? Közelebb állnak hozzánk. Mennyivel? 200 kilométerre. Számunkra sajnálatos e két ország konfliktusa. Drága gyermekeim, a nagy vérveszteségek mellett... Na, hát nem látom. Felbelény már!